A Dunai-Poly Nemzeti Park igazgatóságán tartottak megegyeztetést a 441-es út elkerülő szakaszáról az illetékes minisztérium, a tervezők és az önkormányzat részvételével. A legutóbbi és eddig érvényes nyomvonal ugyanis nagy felháborodást keltett a bedei város részben élőknél, hiszen mellettük haladt volna el a nagyforgalmú út. Ezt megoldandó, egy új nyomvonalat jelöltek ki a mérnökök, és ennek az egyeztetésére mentünk. Az igazsághoz az is hozzátartozik, hogy az országgyűlési képviselő is lépéseket tett annak érdekében, hogy módosítsanak a nyomvonalon. Most már tulajdonképpen csak az állami közútkezelő jóváhagyása kell. Ez a Laktanyától keletre lett kijelölve az új nyomvonal. Ezt az új nyomvonalat a megbeszélésen a környezetvédelmi hatóság is jóváhagyta. És ha már az egyeztetésen minden illetékes ott volt, szóba került a Széchenyi-Szolnoki-Alszegi út kereszteződése is. A csomópont, amely szintén megoldásra vár, mondta dr. Csáki András. Nyomatékosan kértem, hogy ezt mindenféleképpen preferálja mind a mérnökség, mind pedig a építésügyi hatóság ezzel kapcsolatban, mert ugye a reményeink szerint jövő nyáron átadják a rendelőintézetet, ott egy nagyon komoly forgalmi probléma fog kialakulni. Ezt tekintettük át, illetve még a bürgeház dűlőnél már korábban is szó volt arról, hogy egy új csomópontnak a kialakítása szükséges, mert egyrészt a munkába járók, illetve ott élőknek a közlekedését a kikerülő úton biztosítani kell. A város egy körforgalom kialakítását preferálná, ezt az építésügyi hatóság és a tervezők is kedvezőnek ítélték. A végső döntés azonban ebben az esetben is az állami közútkezelőjé, mondta dr. Csáki András.